Szóval, sziasztok! Én is Pex vagyok, ez életem első ilyen urbexes vlogja. Ezen a csatornán így körülbelül szóló urbexidok lesznek, vagy legfeljebb duó. Amit elárulok magamról, hogy én Marosvásárhelyi vagyok, Marosvásárhelyről vagyok, és nagy rész itt vannak történni az urbexidok. Szeretném megköszönni, hogyha bekövettek, lájkolnátok a videóimat, mert nagyon egy kezdő urbexes vagyok. És szeretném bemutatni a vásárhelyi helyeket, amiket meg lehetne látogatni. Nem fogom kilíkelni a helyeket, mert nem szeretném, hogy szétrongálják őket, de szerencsére vásárhelyen épp ilyen problémák nincsenek. De azért most bemutatom, hogy hogyan kerültem ide. Köszönöm szépen a figyelmet! Oda fogunk felmenni valahol, kinda. Oda fel. Oda fogunk felmenni, nagyon peak lesz, 11 emelet, kb. 30 méter. Na most még feltetőre kinda. Nem menő lesz. Kijöttem a tetőre. Itt vagyunk. 11. emeleten vagyunk. Főtér szélben Marosvásár. Tehát ott már másik blokkot. Csak azt kell sneakeljünk, mert a rendőrök éppen állnak főtéren. Ilyen szúrópróbákat csinálnak sajnos, szóval kell vigyázzak. Ott van a vásárhelynek a főtere. Nagyon szép. Mindjárt megmutatom, egy óriási hotelt mutatok be, a vásárhely egyik legnagyobbját. Itt található. A Grand Hotel. Majdnem egy szintben vagyunk a Grand Hotel, ami nagyon magas. Nem is tudom, hogy milyen magasságban vagyunk. Na, most megyünk lefele. Már itt vagyunk a harmadikon. Ez egy nagyon peak videó lesz szerintem. Itt vagyok én. És szerintem le is érni, szóval veszem a maszkot, meg valakinek legyen. Iszunk egy bolondos tedit, és aztán megyünk valami tetőt megnézni. Átveszett, itt van egy valami geciken, itt valami autó, de megvazom azt. Jaj, bazd meg, elműszeltem a vélet. Én profi vagyok, esküszöm. Csak a szar. Sok itt most nem állszunk rá. Gyere! Mi? Fent is vagyunk. Menjél már! Menjél, no! Valaki jön! Fussunk! Inkább fussunk! Csak valaki meglát minket, szóval most vásárolunk. Na, szóval az előbb kb. Ott voltunk fent, a fák itt akarják, de ott arra fele ugráltam azokon a szarokon. Hú, de büdösség van. Berássolunk csak. Ugye itt a lépcsőre bejöttünk. Oda nem még be. Aztán be van riasztó, szóval vigyázzunk. Aztán van riasztó.
Riasztó volt valami. Beriasztottuk? Kamera nincs. Ez egy félig működő elektromosság, vagy nem tudom, ami olyasmi. Én... Ajna. Félig működik, félig nem. Gyere, nézzünk fel oda. Még a hűtőben kaja van a cset. Lássátok, étel van hűtőben. Menjünk fel oda? Ne? Gyere, már csak lépjünk fel. Nincs semmi, nem éri meg. Amúgy szerintem létségben beriasztottunk. Köszönöm szépen, megnézted a videót. Ha meg szeretnél látni tőlem videókat, kérlek szépen nyomj egy lájkot és iratkozz fel.